Sok ember számára természetes tudni, milyen nap van, mennyi az idő, vagy hogy mi következik ezután. De a memóriazavarral, demenciával, vagy Alzheimer-kórral élők számára ezek a pillanatok gyakran bizonytalanságot és szorongást jelenthetnek. Egy egyszerű kérdés is nehézzé válhat. Milyen nap van ma? Mikor jön a család? Bevettem már a gyógyszert? A memóra azért készült, hogy segítsen ezekben a mindennapi helyzetekben. Egy könnyen olvasható, magyar nyelvű emlékeztető óranaptár, amely egyértelműen mutatja az időt, a dátumot és a napszakot. Hangos és vizuális emlékeztetőkkel segíthet a fontos teendők nyomon követésében. Legyen szó gyógyszerekről, napi rutinról vagy közelgő eseményekről. A memóra nem csak a felhasználónak adhat nagyobb biztonságérzetet, hanem a család számára is megnyugvást jelenthet. Mert néha egy kis segítség is sokat számít. Memóra. Segítség a mindennapokban.